Szeretetláng Mozgalom nemzeti szóvivője vagy az Egyesült Államokban. Hogyan kerültél kapcsolatba ezzel a magyar eredetű mozgalommal? For the Flame of Love, how did you get in touch with this movement of Hungarian origin? By divine accident. Isteni véletlen folytán. It was not anything I was looking for. I guess it was looking for me. Azt hiszem, hogy Isten, vagyis hogy önmagamat kerestem. Or maybe I should say she was looking for me and she found me. De a Szűzany is engem keresett és megtalált, ami áldott édesanyánk. But to cut a long story short, in my diocese, they will often sponsor events on Sundays, and I could never attend them because I was the choir director. De hogy rövidre fogjam, a plébániánkon nagyon sok program volt, de soha nem tudtam kapcsolódni a Szeretetlángos programhoz, mert kórust vezettem. And the choir sang every Sunday. És a kórus minden vasárnap énekelt. One Sunday they decided to sing on Saturday because the bishop was coming for confirmation. Aztán egyik héten eldöntötték, hogy mégis szombaton fognak énekelni, mert jött a püspök a bérmálkozások miatt. So the only event I could ever attend just happened to be the Flame of Love. Úgyhogy az egyetlen program, amin akkor részt tudtam venni, az a Szeretetláng imaórája volt. And so, divine orchestration. Úgyhogy ez volt az isteni orkesztráció. És ez megérintett téged, ez az imaóra? Did this event touch you? Sorry? Did this event touch you? Yes, I wanted to run the other way. Igen, el akartam futni jó messzire. That's a bit of a story, but when I hear superlatives, the greatest attack of Satan ever, the greatest outpouring of grace ever, I become very cynical. Ugyanis, amikor szuperlatívuszokat hallok, akkor az első reakcióm az, hogy jó messzire meneküljek, és ugye ezeket hallottam, hogy a sátán eddigi legnagyobb támadása, az eddigi legnagyobb kegyelmi kiáradás. Ilyenkor nagyon cinikussá válok. And I think, is this spiritual marketing? Is this someone's hyperactive imagination? Really? Ilyenkor arra gondolok, hogy itt tulajdonképpen ilyen lelki marketingről van szó, vagy valakinek a túlfokozott képzelőerejéről. Ilyenkor felteszem kérdést, ez valóban így van? But I kept being drawn back to it. And I realized that both of these superlative statements were objectively substantiable. De érdekes módon újra és újra valami visszavonzott hozzá, és egy idő után rájöttem, hogy mind a két szuperlatívusban elhangzott kijelentés objektíven megvédhető. That we could look around and see, yes, the world has always been a mess, but there are things happening now today that we have never seen before. And again, not to spend too much time on any one question, but we've never seen such destruction of life. We've never seen such destruction of innocence. We've never seen such complete dismantling of what family is. We can objectively say this is the greatest attack of Satan ever. Igen, tulajdonképpen a világ mindig elég nagy ramazuriban volt, mindig sok probléma volt a világban, de az is igaz, hogy még soha nem láttuk azt, hogy ilyen támadás érje az ártatlanságot, ilyen erős támadás érje az életet magát, a családokat, tehát objektíve megállapíthatjuk, hogy a sátán legerősebb támadását éljük meg. And then when we look at what Mary calls us to do in the Flame of Love, we see she's calling us to all of the great practices of grace we have always had in the church, but have neglected. És ha megnézzük azt, hogy mit csinál a szűzanya a Szeretetlángban, tulajdonképpen visszahív azokhoz a gyakorlatokhoz, amelyek mindig is jelen voltak az egyházban, de azt szeretné, hogyha ezt most intenzívebben tennénk meg. And if we truly do all these things, it's not magic, it's spiritual engineering. You do all of these things that bring grace, and of course you have the greatest outpouring of graces ever, or since the Word was made flesh. És ez nem egy mágia, nem varázslat, hanem ez egy nagyon objektív mérnöki munka, tehát vagy logikus,
Mert hogyha megtesszük ezeket a gyakorlatokat, akkor természetes, hogy ezeket a kegyelem követi. In fact, that's why we say the flame of love is much more than just a devotion or a movement. The flame of love is truly for everyone because grace is for everyone. It's the movement of grace. És ezért nem mondhatjuk, hogy a szeretetláng az egy ájtatosság lenne, vagy egy mozgalom lenne, hanem a szeretetláng valóban mindenkinek adatik. Azért, mert maga a kegyelem is mindenkinek adatik. És a szeretetláng az tulajdonképpen a kegyelemnek egy kiáradása. Tudnál mondani röviden néhány olyan gyakorlatot, aminek köszönhetően részesedhetünk ebben a kegyelemben? Could you name some of these exercises, practices, by which we can partake in this grace? Gladly. And by doing so, you'll see that, again, it's nothing new. And it's nothing unique to the flame of love. It's for everybody. Igen, örömmel, és amint ezekről szó lesz, láthatóvá válik, hogy ezek egyike sem specifikusan csak a szeretetlángé, hanem ezek már ismert gyakorlatok. She calls us to an intense life of prayer. That's for everyone. És ezek mindenkihez szólnak, ugyanis a szűzanya egy intenzív ima életre hív minket, ez mindenkihez szóló meghívás. She calls us to regular fasting. That's not just for the flame of love, that's for everyone. Rendszeres böjtölésre hív. Ez ismét nem csak a szeretetláng híveinek szól, hanem mindenkinek. She calls us to night vigil, to prayer at night, the quiet spaces of the night where we can be so intimate with God. This is something the church has always done. Aztán virasztásra hív, arra, hogy használjuk ki az éjszaka csendes óráit, amikor olyan bensőségesen együtt lehetünk az Úrral. Ez is egy olyasmi, ami már az egyházban a kezdetek óta jelen volt. She calls us to regular participation in Mass and adoration. That's for everyone. Aztán arra hív, hogy rendszeresen vegyünk részt szentmisén és szentségimádáson. Hát ez is mindenki számára való meghívás. She calls us to a life of being willing to not just endure our trials and our difficulties, not just endure our crosses, but to embrace our sufferings and our difficulties, to embrace our cross because of the salvific value they have for others. Aztán arra hív, hogy ne csak elviseljük a nehézségeinket, megpróbáltatásainkat, ne csak elviseljük a keresztjeinket, hanem öleljük magunkhoz a megpróbáltatásokat, nehézségeket, a keresztjeinket. Azért, mert mindennek megmentő értéke van mások számára. So we see in doing these things where it is always sacrificing our time, our efforts, our comfort for others, we're living the very same love of Jesus on the cross. In fact, the last one I'll mention is where she asks us to give up all those things that fill our days with distraction and emptiness, and instead dedicate our entire lives to the salvation of souls. That's for everyone. A szűzanya arra hív, hogy adjuk fel mindazt, ami a napunkban elvonja a figyelmünket, ami ürességet hoz a napjainkba, ami zavarodottá, szórakozottá tesz. Arra hív, hogy ehelyett az időnket, a kényelmünket, a foglalatosságainkat adjuk oda neki. Azért, hogy ez a lelkek megmenekülésére legyen. Tulajdonképpen ez ugyanaz, mint amit kicsiben, mint amit Jézus tett a kereszten. És ez ismét mindenki számára való meghívás. Right, so these practices lead us to not just knowing that we're supposed to love, but to literally living every moment of our life in love for others, because that's what Jesus does in us. That's for everyone. That's Christianity. És nem csak arra hív a szűzanya, hogy tudjuk az értelmünkkel, hogy mi a szeretet, hanem hogy ezt a gyakorlatban megéljük. És ez ugyanaz, mint amit Jézus tesz. Ez a kereszténység lényege. Talán az utolsó gyakorlatot leszámítva az összes többi valóban része a keresztény mindennapjainknak. Ez az utolsó, erre mondhatjuk, hogy ez egy fajta újdonság, vagy meghívás. De hát ez is benne volt azért ugye a gyakorlatban, hogy vállaljuk, ajánljuk fel a szenvedéseinket.
de az összes többi aztán meg végképp mindig is része volt a kereszténységnek. Miért van az, hogy most a szűzanya meghívja az emberiséget egy megújulásra ebben, hogy elaludtunk, vagy elkényelmesedtünk? Esetleg miért van szükség most erre a világméretű meghívásra? So all this... Yes. Igen, alszunk, elaludtunk. Yes, exactly. This is the two superlatives are related. Because we are under this great attack of Satan to send our society up in the flames of hatred and to tear our families apart and destroy every shred of innocence, we have to do something. Igen, ez a két szuperlatívus, amiről beszéltünk, ez szorosan együvé tartozik. Azért, mert a gonosz ennyire keményen támadja az életet, ennyire támadja az ártatlanságot, a családokat, ezért nagyon fontos, hogy ennek ellenálljunk. We can no longer afford to be a lukewarm, mediocre, minimal Christianity. Már nem engedhetjük meg magunknak, hogy langyos, középszerű, átlagos keresztények legyünk. She's saying, wake up! You're in great danger. It's time to take this seriously. It's time to be the church we were always supposed to be. And that can only happen by grace. És a szűzanya kiált, ébredjetek fel, itt az idő, hogy mindazt vegyétek újra komolyan, ami kezdetektől adatott nektek. Ismét az egyházzá kell válnatok, amivé kezdettől válnatok kellett volna. És mindez csak a kegyelem által lehetséges. Szeretetláng innen indult el, Mária remetéről, tehát Budapestnek egy kis területéről, és az egész világba eljutott. Mindenféle marketingeszközök, mindenféle tőke nélkül, ez hogyan lehetséges? So the Fellowship began here in Ireland, but now it's spread over the world without any marketing, any capital. How was that possible? Because we have our Lady on our side. Azért, mert a szűzanya mi oldalunkon van. But it's true. I was joking the other day with the person who will be soon appointed the National Director for Ireland, that this is so much in the style of God. Viszont ez igaz. Minap tréfálkoztunk valakivel, aki most nem sokára az ír felelős lesz, és azt mondtuk, hogy ez annyira jellemző Isten, ez annyira az Isten stílusa. That in this movement to renew the entire church by grace, to make us this beautiful church, what does God do? Hogy ebben a gyönyörű mozgalomban, aminek az a célja, hogy az egész egyházat megújítsa, mit tesz Isten? He initiates a lay movement led by people who have full-time jobs, and families, and sometimes health issues, and expects us to go out and change the world. Isten elhív laikusokat, akik teljes időben dolgoznak, családjaik vannak, néhányan a betegségekkel küzdködnek, és arra küld el, hogy változtassuk meg a világot. He might as well go out and call a bunch of fishermen. Végül is ugyanúgy, ahogy annak idején egy csapat kis szerencsétlen halászt hívott el. But I can also say, this is a good example of how when Satan trips us, we always stumble forward. De azt is mondhatom, hogy ez jó példája annak, hogy amikor a sátán azt akarja, hogy elbotoljunk, akkor mindig előre essünk el. Because what happened, at least in the United States, we had hundreds and hundreds of cenacles that were meeting together, and then COVID hit. De ez tényleg így történt, mert az Egyesült Államokban több 100 imacsoportunk volt, akik rendszeresen összejöttünk, de aztán jött a Covid. So suddenly we couldn't meet. What could we do? So we immediately moved to be able to pray online. So we can continue to communally join our forces to pray, to blind Satan and to bring about grace. És akkor ugye ott volt a kérdés, hogy mit tegyünk. És eszünkbe jutott, hogy hát akkor kénytelenek vagyunk az online térben folytatni az imákat, és összefogtunk az online térben, hogy együtt imádkozzunk azért, hogy aki
tasson meg a sátán. Now, the one thing about online cenacles, as opposed to physical cenacles, is there are no borders. Az egyik jellemzője ugye az online imacsoportoknak az, hogy nincsenek korlátozások. So we started seeing people showing up in our cenacles from all over the world. Úgyhogy azt vettük észre, hogy emberek jelentek meg az online imacsoportjainkban a világon mindenhonnan. And then we started to have online formation sessions for our leaders. Aztán elkezdtük az online képzését a vezetőinknek. And we started seeing people from all around the world. És ismét azt vettük észre, hogy mindenhonnan jelentkeztek be emberek. And so what was happening is these cenacles were like seed. When you look at grass the way it grows under the ground and it grows by seed. És rájöttünk, hogy az imacsoportok olyanok voltak, mint a magok. Amikor azt nézzük, hogy nő a fű, akkor tulajdonképpen kétféleképpen nő. Egyrészt a föld alatt, a másik pedig fentről magok által. And so our physical cenacles were like that mat under the ground that could build dense growth, but it can't go very far. A fizikai imacsoportok olyanok voltak, mint a fű, vagyis a föld alatti fű növekedése, nagyon sűrű hálózatot jelentettek, de nem tudtak gyorsan fejlődni. When we moved to online cenacles, it was like the seeds that could scatter everywhere. És amikor átmentünk az online térbe, akkor ez olyan volt, mint amikor a fűmagokat elszórjuk mindenhova. So, as I say, when Satan trips us, we stumble forward. Tehát, amit mondtam, amikor a sátán elgáncsul, akkor mindig előre esünk el. And so literally we have now, in just the last year, so many countries have come on board, and there are so many more. It's a beautiful thing to see the flame of love starting to light up the whole world. És a tavaly óta hihetetlen növekedést tapasztalunk, azt látjuk, hogy mindenhonnan, világon mindenhonnan csatlakoznak, és ez olyan gyönyörű, amikor látjuk, hogy mindenütt árad a kegyelem. És mit gondolsz, hogy mi az, ami az embereket a világ minden táján megérinti a Szeretetláng üzenetben? Mi az, ami miatt Dél-Amerikától Fülöp-szigetekig emberek bevonódnak és megérintődnek? What do you think? Why are so many people touched all over the world by the flame of love? Why from South America to the Philippines people are touched? What is it? I think it's a combination of things. What may draw their minds is that they see there are great problems in the world, and the flame of love proposes addressing the root of those problems, Satan blinding people so they behave irrationally and deny faith. Azt hiszem, hogy két oknál fogva történik ez. Az egyik az emberek értelmét ragadja meg, ugyanis az emberek látják, hogy mi történik a világban, hogy mennyi rossz van a világban. És a sátán meglakítása az nagyon fontos. But then when people begin to become involved with the flame of love, something happens not just with the mind, but with the heart and soul. De amikor az emberek belépnek a Szeretetláng mozgalomba, akkor valami történik nem csak az értelmükben, hanem a szívükben, meg a lelkükben is. And I hear the same thing over and over again all around the world, no matter what country. És újra ugyanazt hallom a világon mindenütt, bármelyik országba is menjek. I hear people say, I can't explain it. I can't put it into words. But everything is starting to make sense. All the scattered bits of my faith are now coming together as a complete whole. And something has changed inside of me. I don't know what, but I know it's right. És mindenki azt mondja, hogy nem tudom megmagyarázni, nem tudom megfogalmazni, hogy mi történik. Csak azt látom, hogy azok a kis puzzle darabok, amik a hitemet jelentették eddig, ezt gyönyörűen összeállnak. És nem tudom, hogy történik, de megérinti a szívemet. And there are two things that work here, I believe. One is it's the effect of grace that just changes us. We don't have to know how. It just does. That's what grace does. És megérzik, hogy igaz, ez igaz, ami történik.
Azt hiszem, hogy két dolog történik. Az egyik a kegyelem érintése. Nem tudjuk, hogy hogyan zajlik, de érezzük, hogy a kegyelem megérint. But the other thing is Mary has done something brilliant in the flame of love. A másik az, amit a szűzanya tesz, a szűzanya valami csodálatosat hoz létre az Szeretetlángban. What she has done is she has made the sublime and profound theology of salvation so very, very simple that everyone can understand it and everyone can live it. Azt teszi a szűzanya, hogy azt a csodálatosan mély és bonyolult teológiát, ami az üdvösség teológiája, teljesen leegyszerűsíti olyannyira, hogy mindenki meg tudja érteni és mindenki meg tudja élni. That the prayers of the flame of love themselves outline the very means, the very mechanism, the very path of salvation. És a Szeretetláng imái megvalósítják és megtestesítik az üdvösség útját, az üdvösség miben létét. From God's mercy, He gives us His grace. The effective grace is to bring us in union with Jesus. When we are united to Jesus, the influence of evil is broken. And when the influence of evil is broken, souls are saved. The gospel. Amikor befogadjuk Isten irgalmát, akkor eláraszt minket a kegyelem, a hatékony kegyelem, ami létrehozza az egyesülésünket Krisztussal, és amikor egyesülünk Krisztussal, akkor a sátán munkája megtörik, a lelkek megszabadulnak, és üdvözülnek. Ez az evangélium. And then in the practices, we live the love of salvation. So Mary has made the beauty of salvation and the gospel accessible to the simplest person. And this is why suddenly all the things they never saw how they work together come together as a whole for them. And their faith now makes sense. Mert az tehát a cselekedettek által, a konkrét gyakorlatok által az emberek megélik az evangéliumot, megélik a hitüket, és ezért minden összeáll, mindennek értelme lesz. Az eukarisztia milyen helyet foglal el a Szeretetláng üzenetekben? What is the role of the Eucharist in the messages of the flame of love? It is inseparable. Elválaszthatatlan. For one, we are told that the whole purpose of the flame of love is to blind Satan, to break his influence, so that we can take back our families and our societies. Amint mondtuk már, az Szeretetlángnak az egyik hatása az, hogy megvakítja a sátánt, és ezért megtörik a gonosz ereje az emberek fölött, a családok fölött. And this isn't magic, it's what grace does. Ez nem mágia, ez nem varázslat, hanem ezt hozza létre a kegyelem. Grace makes Jesus present, and where Jesus is present, there's no room left for Satan. He flees. A kegyelem jelenvalóvá teszi Jézust, és ahol Jézus jelen van, ott nincs helye a sátánnak, onnan elmenekül. And in the flame of love, we are told nothing blinds Satan more than the Holy Mass. És a Szeretetlángban halljuk, hogy semmi sem vakítja meg jobban a sátánt, mint a Szent Mise. Why? Because Mass, the Eucharist, is the greatest conduit of grace to make Jesus present in our every cell, to make us completely one with Him. Of course, nothing more could blind Satan. So the Mass is essential. The Eucharist is essential to the flame of love. És miért van ez? Azért, mert a Szent Mise a legtökéletesebb csatornája a kegyelemnek, amely Krisztust jelenvalóvá teszi bennünk, a testünk minden sejtjében jelenvalóvá teszi Krisztust. And of course, és ezért a Szent Mise a legfontosabb. And of course, Mary tells us that the flame of love is not a what, the flame of love is a who. És Mária azt is elmondja nekünk, hogy a szeretetláng az nem egy micsoda, hanem az ki. It is Jesus himself. Maga Jézus. As is the Eucharist. Ugyanúgy, ahogy az eukarisztia is Jézus maga. And then finally, the whole heart of the flame of love, the whole goal of the flame of love is the unity prayer, where Jesus expresses his great desire to be absolutely one with us, and every part of our body, every part of our being is one with Jesus.
És ezért van az, hogy a Szeretetláng szívében az egység imája áll, amelyben Krisztus kifejezi azt a mély vágyát, hogy tökéletesen egyé váljon velünk, tökéletes egységbe kerüljön velünk. And this is not just the heart and the goal of the flame of love, that's the heart and the goal of all Christianity. És ez nem csak a szeretetlángnak a szíve, a középpontja, hanem az egész kereszténységnek a lényege. And it is exactly what the Eucharist does and is. It is Jesus. There is no more intimate relationship. If you think, well, I should let you speak. És ez tulajdonképpen az, ami az eukarisztia maga, Jézus igazi jelenléte. Nincs ennél nagyobb és bensőségesebb együttlét. If you think when you miss someone and you see them, what do you want to do? You give them a hug. You hold them as close as you possibly can, right? Amikor nagyon hiányzik valaki, és végül találkozunk vele, akkor mit csinálunk? Nagyon szorosan magunkhoz öleljük, amennyire csak tudjuk. And the Eucharist is the ultimate hug of love that doesn't just connect us on the outsides, but literally connects us entirely within. És az eukarisztiában is így történik, ez a szeretet legtökéletesebb ölelése, amely ráadásul még tökéletesebb, mert nem csak egy külső találkozást eredményez, hanem a bensünket is áthatja. What greater expression of unity and intimacy can there be than the Eucharist? Van-e ennél mélyebb, erőteljesebb bensőségesség, mint maga az eukarisztia? So yes, they are inseparable. Igen, elválaszthatatlan az eukarisztia. Nagyon szép szavak. Elnézést, szép szavak, nagyon köszönjük szépen. These are very nice words. Thank you. Mik a tervek a következő időszakra vonatkozóan? Which are the plans for the future? A te terveid. Your plans. To put up my sails and go wherever the wind blows. Hogy menjek ahova csak a szél fúj. But this is somewhat true. I mean, I guess if I were to make my plans, I would make God laugh. De ez igaz. És azt hiszem, hogy ha saját terveket kovácsolnék, akkor hát Istent megnevettetném ezekkel. But actually we do plan. But of course we plan and then we follow. And God says, no, that way instead. De természetesen kovácsolunk terveket, és elindulunk, aztán Isten azt mondja, hogy na, a másik irányba. But our plan is to continue this penetration into all the world. Az a tervünk, hogy folytassuk az egész világon az üzenet elterjesztését. And so from a central point of view, we'll continue to go through all of our contacts that come to us through website, social media, and find out where they are in their various countries and reach out to them to see if they are willing to help start the flame of love in their countries. Az első lépés az, hogy összegyűjtjük tehát mindazokat, akik valamilyen módon kapcsolatba léptek velünk, akár a weboldalunkon keresztül, vagy a szociális médián keresztül, és megkérdezzük tőlük, hogy akarnak-e tovább dolgozni velünk. But doing this centrally is the worst way to do it. De a központból kiindulva dolgozni, ez a legrosszabb módja. So we also want to encourage everyone throughout the world to take this seriously. Szeretnénk ezért mindenkit bátorítani az egész világon, hogy vegyék ezt komolyan, ők maguk. This is not a joke. Satan is trying to destroy our society through violence and anger and corruption. This is serious. Mert ez nem tréfa. A sátán valóban tönkre akarja tenni a társadalmunkat a korrupción keresztül, mindenféle módon. Nagyon komoly. And the answer Mary gave us is grace, just like it's always been. Grace will put out the flame of hatred with the flame of love. És amit Mária ad, az a kegyelem. Mint ahogy mindig is ez volt a megoldás, mert a szeretet tüze ki fogja oltani a gyűlöletet. And so all of you who are listening, please take this seriously. And where you have contacts anywhere, in countries anywhere, speak to them about the flame of love. Point them to flameoflove.us website, flameoflove.ph for Philippines, wherever we can find contact of theflameoflove.org in Canada. Please help people come to the great answer of grace so we can do something
instead of just sitting and watching our society decimated. Úgyhogy mindenkit kérek, aki most hallgattok minket, hogy beszéljetek a Szeretetlángról, mindenkinek, akit elértek, bárhol is legyen, mindenkinek mondjátok el, hogy csatlakozzanak hozzánk bármilyen módon, akár az interneten keresztül, különböző weboldalakon keresztül, és a legfontosabb, hogy ne üldögéljünk kényelmesen, és ne nézzük karbatett kézzel, hogy a sátán tönkreteszi a világunkat. Oh, and of course, Hungarian-speaking audience, so there's the flameoflove.hu, is that correct? Flameoflove.hu. És a magyar közönség számára látogassátok meg a weboldalunkat, a szeretetláng.hu-t. But please, it can't rely upon me or any one or two or three people. This is a job for the whole church. All of us must bring about the great outpouring of grace with our Blessed Mother's help to take back our world from Satan and to set the many hurting people free to finally respond to God's call. Ez nem egy vagy két ember dolga, nem a mi dolgunk, hanem mindenkinek a dolga. Azért, hogy az egész egyházban elterjesszük ennek a csodálatos kegyelemnek a hírét, azért, hogy akadályozzuk meg a sátánt abban, hogy pusztítson, és vezessük vissza a világot Istenhez. And that's the best plan. És ez a legjobb terv. Végül azt kérdezném meg, hogy van-e speciális üzenete a magyar Mária Rádió hallgatóinak így kicsit több mint fél évvel az eukarisztikus kongresszus után? Finally, my final question is, do you have a special message to the listeners of the Maria Radio in Hungary now, half a year after the Eucharistic Congress? Yes, I do. That, to continue on from what I just said, is igen, van, és onnan folytatnám, amit éppen most mondtam el. That the Eucharist must be at the heart of the church. Az eukarisztia az egyház szívében kell legyen. Because of its great outpouring of grace. Éppen a nagy kegyelmi kiáradás miatt. Grace must be at the heart of the church to be able to drive out evil and take this world back from Satan's influence. Mert a kegyelemnek kell áthatni az egyházat, azért, hogy a gonosz munkáját meg tudjuk állítani, és vissza tudjuk vezetni az egyházat az egységébe. And this is what the flame of love is all about. És erről szól a szeretetláng. So please don't limit the flame of love and think of it as just a devotion or just a movement or something for a small number of people. És ne úgy gondoljatok a szeretetlángra, mint egy különleges áltatosságra, vagy egy mozgalomra, vagy olyasmire, ami csak néhány embert érint. There are a small number of people who will be called to work directly to spread the flame of love. Természetesen lesz néhány ember, aki arra kap elhívást, hogy azon dolgok, tehát hogy kimondottan a szeretetláng elterjesztésén fáradozzon. But don't limit the flame of love just to that small group. De ne korlátozzátok a szeretetlángot csak erre a kis csoportra. The flame of love is truly for everyone because grace is for everyone. A szeretetláng mindenki számára adatott, azért, mert a kegyelem is mindenki számára adatik. So please take the time to learn something about it. Úgyhogy szálljatok időt arra, hogy megtudja, tehát hogy megismerjétek a szeretetlángot. Because although it's not likely that you'll be called to work directly in spreading the flame of love, mert jól lehet, nem biztos, hogy pont titeket fog elérni az a hívás, hogy különlegesen dolgozzatok a szeretetláng elterjesztésén. All of you are called to live the life of grace. Mindannyian arra kaptatok elhívást, hogy a kegyelem életét éljétek. And so the flame of love, by helping you to practically live this life of grace, will strengthen every ministry you have. Úgyhogy a szeretetláng, amely az a kegyelem, amely megerősít titeket, meg fogja erősíteni a szolgálatotokat, bármilyen is legyen ez a szolgálat. So if you work in social justice,
Tehát, hogyha a társadalmi igazságosságért dolgoztok. Or you're in the Legion of Mary. Vagy a Mária légióban vagytok. Or you're a third order Carmelite or a third order Franciscan. Vagy egy harmadrendi karmelita vagy egy harmadrendi ferences. Or you're a husband whose all time is spent taking care of his family, or a wife or mother whose all your time is taking care of your family. Vagy családapa, családanya vagy, akinek a teljes idejét lefoglalja a család. Grace will strengthen everything you do and help you do it in a holy way. A kegyelem meg fog erősíteni abban, hogy megtedd azt, amivel foglalkozol, és segíteni fog, hogy ezt szentként tedd meg. So please don't limit this. Don't think it's only for people who are actively in the flame of love. Tehát ne higgyétek, hogy a szeretetláng az egy kis csoportra korlátozódik. But use this almost like it's a new computer program. De használjátok úgy, talán úgy, mint egy új komputerprogramot. And you used to be able to do your job pretty well. Mondjuk egész jól el voltál a munkáddal. But now with this new computer job, if you take the computer program, if you take the time to learn it, you can do your job really well. De ezzel az új komputerprogrammal, hogyha rászánod az időt, hogy jól megtanult, akkor ez után még sokkal jobban fogod tudni végezni a munkádat. This is what the flame of love will do to your existing ministry. Ezt fogja tenni a szeretetláng a jelenlegi szolgálatoddal. And your family. És a családoddal. And your own personal life. És a saját személyes életeddel. So take this time to learn this new computer program. Tehát szállj arra időt, hogy ismerd meg ezt az új komputerprogramot. That Mary gave us. Amelyet a szűzanya adott nekünk. So you can be as holy as you can be to do the work of God wherever and whoever you are. Hogy lehess olyan szent, amilyen csak lehetsz, és hogy végezhessd azt a munkát, amit Isten rád bízott ott, ahol vagy, abban a szolgálatban, ahol vagy. Nagyon szépen köszönöm ezeket az igazán buzdító, motiváló és lelkesítő szavakat.